Köszöntelek, kedves barátaim, a csatornámon. Ez a csatorna főleg Erdély településeit veszi górcső alá, ezeket a településeket szeretné bemutatni. Ma sövénységre látogatunk. Schweischer, Fischer, helység 1385-ben tűnik fel először. 1452-ben Szögnsekír, 1488-ban Soviszer, 1508-ban Soviszer. 1532-ben Schuister néven jegyzik az oklevelek. Szent Márton tiszteletére szentelt egyhajós torony nélküli temploma a 15. század közepén épül, késő gótikus stílusban. Az 1505-ben végzett erődítések során a keskeny templom elveszti eredeti formáit. 1605-ben a törökök feldúlják, de megújítják. Egykori kőbordás boltozatára csak néhány gyámkő emlékeztet. A templomot faragatlan kövekből épített várfal veszi körül. Keleti és északi tornya ma is áll, másik három tornyának helyét csak falromok jelzik. 1894-ben a templom erődítéseit lebontják, gótikus ablakait s gótikus mennyezetét annyira átalakítják, hogy eredeti stílusformái eltűnnek. Szerencsére az 1520-1522-ben készített szárnyas oltára megmarad, mely a Toursi Szent Márton legendát és Jézus szenvedés történetét örökíti meg. Veics Tóth fiának, Jánosnak segesvári műhelyében készült. Érdekessége az, hogy az evangélisták a 100 főurak ruházatában díszelegnek. A 15. századi szentségfülkéjét is megőrizték, és a 16. századi keresztelőmedencét is. Tornyának mai alakját 1862-ben nyerte. A katolikus kor emléke egy szép tömjén füstölő. Középkori tiszta katolikus lakói a reformáció során luteránusok lesznek, a templommal együtt. A 18. században luteránus anyegyház, és a század elején is az. Népessége 411 fő, 2021-ben. Ebből a magyar lakosság 7 lélek. A 15. században épült teremtemplomot a 16. század elején védelmi célokra alakították át, ovális, 5 védelmi toronnyal ellátott körfalat, később pedig külső védőfalat is kapott. Ugyanebben az időben 2 védelmi szintet alakítottak ki a szentély felett, ezeket azonban a 19. században lebontották és nyeregtetővel váltották fel. A középkori kaputornyot 1862-ben egy barokk toronysisakkal fedett harangtorony váltotta fel. A belső térben Samuel Metz által 1825-ben épített orgona, valamint a 16. századból származó pedző, szentségház és keresztelőkút található. A különösen értékes, 16. századi késő gótikus oltárt 1998-ban ellopták, később megtalálták és biztonsági okokból Nagyszeben János templomába szállították. A 19. században a 17. századi, paraszti virágdíszítéssel ellátott karzat már nem volt elegendő a gyorsan növekvő gyülekezet számára. Következésképpen fölé egy új karzatot építettek, amely egészen a szentélyig húzódik, és ott még egy alsó szinttel is kiegészült. Föld alatti harangzúgás, éjszakai égen lebegő tűzsárkány, fehér csikó siklik át az éjszakai falusi utcákon, és a sötét mezőkön egy láthatatlan csorda dobogása, mindezt és még sok mást is látni és hallani lehetett sövénységben. Különösen lenyűgöző a hegyben lévő bolt története. A történet szerint egy sövénységi paraszt látta, aki éppen a földjét művelte, amikor egy hegy hirtelen megnyílt. A bolt sötétségében leírhatatlan kincseket talált a polcokon, amiből annyit vitt el, amennyit csak tudott cipelni. Amikor a hegy bezárult, eltűntek az ökrök és az ekéje. Otthon a férfi csodálkozva látta, hogy idegenek ülnek az asztalánál. Tőlük tudta meg, hogy egykor egy férfi lakott a bolt helyén, aki 100 éve nyomtalanul eltűnt. Ennek a férfinak a neve állítólag megegyezett a sövénységi paraszt nevével. A mai utazó számára ez a hegy valószínűleg nem nyílik meg, azonban sövénységben egy másik világba is belép, a mítoszok és legendák világába.